Szeretettel üdvözlök mindenkit, hello everyone! Az elkövetkező percekben egy mozgóképes kísérletet fogok levetíteni, illetve röviden bemutatom, melyek voltak azok a kihívások, amelyekkel a kísérlet során szembesültem. A célom az volt, hogy az első kolozsvári játékfilmnek, a Sárga Csikónak cselekményét rekonstruáljam a fennmaradt vizuális dokumentumok felhasználásával. A Sárga Csikó 1913 őszén forgott, a francia Pathé vállalat és a Janovics Jenő által vezetett Kolozsvári Színházi Társulat együttműködésében. Ennek a filmnek a sikere tette lehetővé, hogy Kolozsváron elinduljon a rendszeres filmgyártás, aminek keretei között körülbelül 50 film készült, ez a teljes magyar némafilmes termésnek körülbelül az 1/10. Ez a filmes műhely volt az egyedüli, amely nem a magyar fővárosban, hanem egy vidéki központban tudott huzamosabb ideig működni, emellett meghatározó szerepe volt a korai magyar filmgyártásban. A Sárga Csikó azonban, bár több mint 100 kópián került forgalomba világszerte, a kolozsvári és általában a magyar némafilmek 90%-ához hasonlóan elveszett. Azért vállalkoztam a rekonstrukció elkészítésére, mert egyrészt úgy gondoltam, hogy egy ilyen mozgóképes anyag is hozzájárulhat a műhely megismeréséhez és népszerűsítéséhez, és esetleg a jövőben a film beazonosításánál is segíthet. Annál inkább, mert jelenleg mindössze 5 fennmaradt film alapján próbálhatunk képet alkotni arról, hogy melyek voltak a kolozsvári filmgyártás sajátosságai. Illetve egy ilyen jellegű rekonstrukció, amellett, hogy megidézi a filmnek a hangulatát, segíthet képet alkotni többek között arról, hogy milyen körülmények között, milyen helyszíneken forgatták a filmet. Vannak előzménye is ennek a rekonstrukciónak. Számomra meghatározó élmény volt, amikor 2020-ban a Magyar Nemzeti Filmarchívum egy 1914-es magyar sci-fit, a 300 éves embernek a történetét rekonstruálta egy albumban fennmaradt képanyag segítségével. De hogyha nemzetközi példát keresünk, akkor megemlíthetjük akár Herman G. Weinberg, amerikai filmkritikust, filmtörténészt, aki 1974-ben Erich von Stroheimnak a Nászinduló filmjét rekonstruálta, igaz, nyomtatott formában, 255 jelenetfotót felhasználva. Én magam még 2 1918-ban forgatott kolozsvári film történetét rekonstruáltam. Ezekben az esetekben rövid filmszallag részletek felhasználásával tudtam ezt megtenni. A vetítésre kerülő rekonstrukciónak az elsődleges szerepe ugyan az ismeretterjesztés, de azért egy kutatáson alapszik, úgyhogy röviden megemlítem, hogy milyen forrásokat használtam. Az írott források között természetesen ott van az eredeti népszínűnek a szövege, amit filmre alkalmaztak Janovicsék, és bár a korabeli sajtóban számos tudósítás és kritika jelent meg a filmről, sajnos ezek nem térnek ki a cselekmény ismertetésére, azonban fennmaradt az egyik mozinak, az Eldorado mozinak a műsorfüzete, amely viszonylag részletesen mutatta be a filmnek a cselekményét. Emellett még hasznos volt Balázs Bélának, nem annak a Balázs Bélának, hanem egy Zilahi tanárnak az előadása a Sárga Csikóról, ennek a leírata is fennmaradt. Ő is néhány gondolatot megosztott a népszínű és a filmes adaptáció közötti különbségekről. Illetve az egyik legfontosabb dokumentum a filmnek a francia forgatókönyve volt, ami a Dépôt conforme à la vue felirat alapján a francia forgalmi kópiával megegyezett. A vizuális dokumentumok közül meg kell említenem, hogy a Magyar Nemzeti Filmarchívum őriz egy 135 méter hosszú részletet, ez egy angol inzertes töredék, a Hungarian Tragedy, egy magyar tragédia címmel. Ugyanakkor a Színháztörténeti Múzeumban található egy album, ami 63 jelenetfotót tartalmaz, és a korabeli sajtóban is jelentek meg jelenetfotók, forgatási fotók a filmről. Megtalálható a filmhez írt zenei partitúra is, a rekonstrukcióban ezekből a kottákból is emelt át motívumokat Darvas Kristóf zeneszerző. Úgyhogy ezekből a dokumentumokból rálátást nyerünk arra is, hogy Janovics Jenő, aki a filmgyárnak az igazgatója volt, milyen módosításokat eszközölt a népszínű filmre alkalmazása során, illetve egyértelművé válik, hogy jelentős különbségek voltak a forgalmi kópiák között, az a Sárga Csikó, amit Pesten láttak a nézők, nem feltétlenül egyezett meg azzal, amelyet Bukarestben vagy mondjuk Párizsban lehetett megtekinteni.
Az adaptáció során történt változtatások kapcsán fontos megemlíteni, hogy ugye a magyar filmgyártás még gyerekcipőben járt az 1910-es évek elején. Az első egész estés filmeket 1912. októberében, novemberében mutatták be, a Sárga Csikó pedig 1913. szeptemberében forgott. Ennek ellenére úgy tűnik, hogy Janovics a forgatókönyv megírásakor tudatában volt a filmes kifejezési eszközök által nyújtott lehetőségeknek, ennek köszönhetően pedig a végeredmény sem egy lefilmezett színházi előadás lett. Többek között változtatott a Népszínműnek a szerkezetén, olyan jeleneteket oldott be, amelyek nem találhatóak a Népszínműben, de jelentős mértékben segítik a filmes élményt. Ilyen az egyik főszereplőnek, Lacinak a bujdosása és betyárrá esküvése. Emellett a címben szereplő Sárga Csikóval kapcsolatos gyilkosság, ami ugye a Népszínmű cselekményéhez képest 15 évvel korábban történt, és a Népszínműben csak utalások vannak erre, itt egy egész felvonást kap. Emellett a szereplők motivációján is változtatott, erre egy jó példa Bakay gyilkossága, az egyik szereplőnek a gyilkossága, amíg a Népszínműben szándékos gyilkosságról van szó, itt véletlenül sül el a fegyver, számos enyhítő körülmény is van. Látjuk, hogy a beteg lányához siet orvost hívni, amikor egy dulakodás tör ki. Janovics feltehetőleg azzal a céllal eszközölte ezeket a módosításokat, hogy nagyobb empátiával viszonyuljunk az illető szereplőhöz. Amint említettem, kutatás közben vált egyértelművé, hogy a filmből több, lényegesen különböző változat volt forgalomban. Janovics Jenőnek, a filmgyár igazgatójának visszaemlékezéséből, illetve több korabeli forrásból is tudjuk, hogy például Romániában teljesen átírták a filmnek a képközi feliratait, ennek következtében a cselekmény is gyökeresen megváltozott. A film egy erdélyi román ember szenvedéseiről szólt, és a filmet propaganda célokra használták fel. Ausztriában az osztrák filmcenzúra csak egy jelenet megrövidítését kérte, amelyet túlságosan erőszakosnak ítélt. Míg a források szerint a magyar kópia egy 1540 méter hosszú volt, a francia és osztrák hirdetések egy 1070 méteres kópiát említenek, az képen is látható. Ezekben az országokban amúgy a Vak titka címmel forgalmazták a filmet, illetve Két apa titka címmel is vetítették. Ez a két forgalmi kópia közötti különbségre rávilágíthat az előbb megmutatott francia forgatókönyv. Ebben 1-től 100-ig számozták a jeleneteket, azonban a számozás során több jelenet száma és leírása hiányzik. A 100-ból 63 jelenet leírását őrzi a dokumentum. Mivel egy fordulatos, nehezen követhető történetről van szó, én feltételezem, hogy a könnyebb érthetőség érdekében hagytak ki jeleneteket a Franciaországban forgalomban levő kópiából. A leírás alapján a történet így is érthető, a cselekmény íve megmaradt, mindössze 2 hosszabb jelenetet vágtak ki, ami miatt a film illető részein nehezebben követhető a cselekmény. Én a teljesebb magyar változat rekonstruálására vállalkoztam. És még 2 gondolat. Egyrészt azzal kapcsolatosan, hogy a vizuális dokumentumok hogyan viszonyultak a film cselekményéhez, 3 dolgot pontosítanék. Ugye ezek nem egyenletesen oszlanak el, így a rekonstrukció során igyekeztem a képközi feliratokat ehhez igazítani, egyes feliratok több eseményt foglalnak össze. Ugyanakkor néhány esetben fennmaradt jelenetfotó és mozgóképes részlet is, ilyenkor mindkettőt használtam, és talán ilyen szempontból ez a rekonstrukció a következő előadásnak, Margitházi Bea előadásának is egyfajta szemléltető eszköze lehet majd. Ugyanakkor volt olyan eset, amikor egy jelenetfotó bizonyította, hogy az illető jelenet szerepelt a filmben, ez amúgy nem derült ki sem a francia forgatókönyvből, sem a magyar leírásból. Végül pedig a képi megjelenítés kapcsán megjegyezném, hogy igyekeztem az 1910-es évek elejének képi világát idézni, azonban éppen amiatt, mert nem egy restaurálásról van szó, többször használtunk olyan megoldásokat, amelyek ugyan nem korhűek, azonban segítik a jobb megértést. Például ráközelítettünk egy-egy képen belül egy részletre. Úgyhogy én nem is szaporítanám tovább a szót, hanem elindítom ezt a rekonstrukciót, hogy nézzük meg. Ez amúgy 18 perces.